Hát, köszönöm ezt a kedves bemutatást. Azóta tényleg többször szivárgott a vér az orromból, mert az ideig azt hittem, hogy a boxolás lesz a karrierem, ami szerencsére valaki jól elintézett Chicagóba egyszer, és akkor rájöttem, hogy mégse az. De minden esetre Csekiborról szeretnék beszélni. Olyan emberről, akinek az élete és írásai tükrözik számunkra a második világháború után kitántorgott magyarok sorsát. Ez azért fontos, hogy erre a csoportra is fektessünk hangsúlyt, mert komoly tanulmányok jelentek meg az 1900 körül kitántorgott magyarokról, és aztán meg az 56-ban kimenekült magyarokról. Közben kimaradt egy fontos hullám, ami 1945 és 50 között csapott Észak-Amerika és Dél-Amerikai partokra. Ez a DP, Displaced Person hullám pedig azért lett mellőzve, mert az akkori tudományos körök Magyarországon is és Amerikában is ezt az embercsoportot ellenségesen kezeltek, így kiiktatták őket a történelemből. Szerencsénkre Tibor élete és írásai ezt a korszakot és ezeket a diki magyarokat kritikusan, de szeretettel mutatja be számunkra. Őket azért tudja szeretettel és kritikusan bemutatni, mert hozzájuk is tartozott, meg nem is. Tudniillik, ezeknek az emigránsoknak a zöme mindjárt a háború utolsó éveiben hagyta el Magyarországot, hogy megmeneküljenek a szovjet-orosz megszállástól és a retorziótól. Ezek katonatisztek, államtisztviselők, a jobboldali pártok vezetői és általában a két világháború közötti társadalom aktív elemei voltak. Őket kisebb hullámban, de inkább egyénileg kiszivárgó hipik követték. Ezek az utóbbiak közé tartozott Csetibor. Ők a kommunista, Rákosi-féle terrortól és diktatúrától menekültek. Míg az előbbiek a konzervatív Horthy Miklós Magyarországának voltak a menekültjei, addig Tibor a kisgazdapárti köztársaságról menekült nyugatra az utóbbi végnapjaiban, a Rákosi diktatúra előtt. Megjegyzem erről a korszakról az eddig megjelent legérdekesebb tanulmányok, azaz az 1945 és 50 közötti tanulmányok a magyar külföldre szakadt cserkészmozgalomról és az argentin emigrációról, plusz Borbándi Gyulának a szellemi hagyatékáról jelentek meg. De magáról, erről az emigrációról összefogó képet még nem kaptunk, mert Várdi Bélára és másokra várt, hogy megírják ennek a korszaknak a történetét. Minden esetre ezután a bevezető után szeretnék kissé lazábban beszélni Tibor hozzáállásához, az ifjúságneveléshez, a cserkészethez és a közösségi szolidaritás megalapozásához. Tiborról tartottam már egy előadást ugyanitt múlt évben, nem ugyanitt, hanem a tópartján, amikor igazán egy összképet akartam festeni munkásságáról, és akkor hosszú idézetekben tettem össze azt az előadásomat, vagy állítottam össze azt az előadást. És akkor szerencsére volt egy színésznő velünk, a Kis Eszter, aki felolvasta azokat a részeket,
amelyek engem elérzékenyítettek volna. Minden esetre most is van egy kis segítségem, mert lányom, Anikó hajlandó felolvasni azt a részt a Tibor életéről, ami követi a kitántorgását 48-ban. Mert 48-ban ő, amit azt hiszem múlt évben eléggé összefoglaltam, és akik legtöbben itt vannak, azok emlékeznek rá, tehát ha nem, akkor ott van a múlt évi kalendáriumban, már van egy jó összegzés, tehát nem akarok ismételgetni magam. Viszont azzal szeretném kezdeni, hogy Tibornak egy visszaemlékezéséből ezt az egy idézetet a lányomnak felolvasni. Ez azért érdekes, mert nekem van vagy 5 jó Tibor tanulmányom, amelyek azért annyira jók, mert egyet megírta 55-ben, visszaemlékezve a cserkészet alapítására Rio de Janeiroban, akkor írt egyet 58-ban, 65-ben és 95-ben. Tehát olyan szakaszokban írta meg a magyar cserkészetre vonatkozó önismeretet és fejlődést, amit, hogy mondjam, ritkán talál az ember egy egész életpályán keresztül. Anikó, vedd át és mutass be azt a részét Tibor életének, amit 1948-ban a menekülése után. Az idő sem tudta elmosni a kép élességét. Ma is látom a vörösen izzó vaskályha sötét rozsdafoltjait. Kegyetlenül hideg téli éjszakán 1948 telén Salzburg fölött az Unterberg egyik menedékházában beszélgettünk 2 barátommal. Terveket szőttünk, hogyan tudnánk megfékezni a francia idegen légió ügynökeinek suni munkáját. Ez volt a kommunista átállás éve Magyarországon, s hozzám hasonlóan ezrével, 10 000-ével menekültek a fiatalok hazukról. Részben a sötét, bizonytalan jövő elől, de részben bedőlve a Szabad Európa Rádió csöppet sem lelkiismeretes propagandájának. Azt ugyanis elfelejtették a menekülésre lelkesítő adások elmondani, hogy Ausztria annyira zsúfolva van menekültekkel, hogy az újonnan érkező fiataloknak sem szállást, sem munkát nem tud, és nem is akar adni. Más fogadtatás volt ez bizony, mint az 56-os menekülteké. Az osztrákok gyűlöltek, hogy országokat ellentük, mint a sáskák. Az amerikaiak még úgy kezeltek, mint volt ellensége. A táborokban élő magyarok meg gyanakodva méregettek. Miért most jöttünk? Miért nem 40-50? Biztos kommunisták vagyunk. A dibilágerekben akkor mindenki ellenkormány szervezéssel foglalkozott, és ezekben legalább miniszteri tárcát követelt magának. A cserkészet látszott az egyetlen olyan kivételnek, mely megóvta magát az emigráció lelki betegségeitől. Az új csapatot szerveztük, néhányan, és ezekben próbáltuk az elkeseredett fiatalokat összefogni. Hogy éltünk? Mint a Jóisten madarai, egyik napról a másikra. Munkát nem kaptunk. Loptunk, feketéztünk, hogy éhen ne halljunk. Ezt a helyzetet használta ki a francia idegen légió, mely embereket toborzott Indokínába. A jelentkezőkkel aláíratták a szerződést, aztán elvitték egy jó vendéglőbe, megetették, megitatták, és adtak pár dollár zseppénzt. Egy hónap múlva már kattogott velük a vonat Franciaországba, majd hajón át Észak-Afrikába, a kiképzőtáborokba. Ifjú vérünket felgerjesztette a magyar felhajtók undorító segítsége, akik pár judás krajcáért fűt fát ígértek,
ígértek az idegen légióba jelentkező szerencsétlen fiataloknak. De talán ennél is jobban elkeserített néhány emigráns vezető vaksága, akik ebben a jelenségben a hősi életszemlélet fellángolását üdvözölték hangos harsonákkal. Majd később ők szép csöndesen kivándoroltak Amerikába, miközben a magyar fiúk tömegével hulltak el Dien Bien Phu alatt, ahol a muter mellett anyám hangzott fel leggyakrabban a halloklók ajkán. Tibor ott mindjárt cserkész lett. És mert látta azt, amit itt Anikó szépen felolvasott az akkori visszaemlékezésében, hogy a cserkészeten keresztül van valami más. Van valamilyen olyan szervezet, amely nem politizál és nem szélsőségekben gondolkodik, hanem a magyar jövőt akarja építeni. És ebben voltak gyengeségek is. Tibor volt az, aki kezdettől fogva mert kritikát gyakorolni a cserkészeten belül is. És ez fontos tudni, mert a cserkészet hiába egy katonai szervezet volt. Úgy volt felépítve, és részben ezért tudott megmaradni, mert volt belső fegyelem. De volt benne egy kis autokratikus szisztéma is, és ez Tibornak, aki mindig egy olyan magányos farkas volt, nehéz volt neki megemészteni a szeretett szervezetén keretén belül is. De minden esetre most én olvasok fel egy idézetet tőle, és ez lesz az idézetek vége. Ez azért fontos, mert ez megadja, hogy mondjam, az elméleti hátterét, hogy miért tartotta a cserkészetet annyira fontosnak, és aztán miért jött át hozzánk is, a magyar baráti közösségbe, és miért vállal annyira fontos oszlop szerepet ebben a szervezetben. Ez egy előadásából jelent meg 1955-ben, de ez a gondolatfonál, amit itt megoszt velünk, ez végig kísérte egész haláláig. Nézzük az utolsó problémát. Van-e egyáltalán értelme és jelentősége annak, hogy fiatalságunkat megpróbáljuk magyarnak nevelni? Sokan úgy vélekednek, hogy semmilyen erőfeszítésnek nincs értelme, mert az emigránsnak úgy sincs befolyása korának eseményeire. Különösen fölöslegesnek ítélték a fiatalság magyar nevelését, mert ez szerintük az ifjúság számára csak szükségtelen lelki tehertételt okoz, és az emigrációt úgy is felszívják a befogadó közösségek. Hivatkoznak a Rákóczi és Kossuth emigráció példájára, melyek eredmény nélkül tűntek el a történelem sodrában. Nézzük meg közelebbről ezt a kérdést. A kuruc fejedelem és közvetlen környezetének történetét jól ismerjük a zágoni íródeák leveleiből. De úgy szólva semmit sem tudunk az emigránsok fiainak történetéről. Az 1849-es emigráció sokkal közelebb áll hozzánk, és számos írásos adatunk van róla. És feltehetjük a kérdést, vajon nem helyesebben cselekedtek volna őseink, ha ahelyett, hogy politikai intrikákkal szétfecsérelték volna erejüket, és apró nemzetközi csetepatékból igyekeztek hasznot húzni, a helyette inkább szilárd, tartós emigrációra rendezkedtek volna be.
megjegyzem, hogy Tibor pedig az emigráció szót használja. Később átvált a diaszpórára. De ez még 1955-ben volt, és akkor, hogy az emigrációt tartósítani, tenni. Ezt mi már évek óta mondjuk, hogy egy emigrációt nem lehet tartósítani, tovább tenni, egy diaszporát igen, vagyis egy diaszporát legalább ki lehet húzni 3 generációra. De magát az emigrációt, mivel az egy bizonyos rendszer ellen jött létre, az a rendszer megszűnésekor szintén megszűnik, vagy úgy. Minden esetre ezt itt még úgy mondja, hogy szilárd, tartós emigrációra rendezkedtek volna el. Tudjuk például, hogy a bulgáriai egyikbe menekült emigránsok leszármazottai egy szálig mohamedánok lettek. Mi lett volna akkor, ha menekült elődeink figyelmen gyermekeik felé fordult volna? Vajon, ha ezek az emigránsok magyarnak nevelték volna fiaikat, és azoknak csak egy része hazakerült volna 1867 után, telítve a kor eszméivel, világlátottságok, széleskörű, horizontú szellemi fegyvereivel, milyen egészséges pezsgést hozhatnak volna a lomha, mozdulású magyar akkori életben. Az emberiség történetében semmi nem múlik el nyom nélkül, és következmények nélkül. A természet anyagi világából tudjuk, minden folyamat okozat, és megfordítva minden elő, bármilyen kicsi is legyen a vektora, változást okoz. Minden esetre ez az elméleti része, amit Tibornak a írásaiból kiszedtem. Most forduljunk a munkásságára, vagyis munkásságához, hogy miképpen, amit ebből az idézetből látszik, nem akarta a Rákóczi és Kossuth emigráció példáját követni. Akkor egy generáción belül megszűnik. És ez emlékezetembe hozza azt a kis eseményt, ami most történt nemrég New Yorkban, amikor a 7-es számú Erős Gusztáv cserkész csapat ünnepelte a 60. évfordulóját. És ott is, ami 52-ben kezdődött, ott is voltak rengetegen a magyarok között, még a régi emigránsok között, tehát ő még 56 nem is volt, akik azt mondták, hogy minek foglalkoztak a következő generáció. Ugyanezeket a szavakat, amiket Tibor mondja. És aztán 60 évvel később ott voltunk New Yorkban, és ünnepeltük a fennállását annak a csapatnak. Tehát Tibor erre az akaratra alapozta, erre az öntudatra és akaratra alapozta a cserkészet mellett való kiállását. Na most Rióban, ez is egy fontos tényező, ő volt az első Gábor Annával együtt, Gábor Anna feleséget jobban ismeritek, Nusival együtt, ők 49-ben szervezték meg az első cserkész csapatot az amerikai kontinenseken, észak- és dél-kontinenseken. Rióban lett megszervezve az első cserkész csapat, és ezt 4-en egy kis szobában Nusi, 2 másik magyar fiatal és Tibor szervezték ezt az első cserkész csapatot, ami aztán szétszóródott a világon, 10 évig együtt voltak, de az érdekes az, hogy ez a szétszóródott 10 ember mindenhova, ahová ment, mert először csak 10 emberről volt szó, új kezdeményezésekkel, új csapatokat erősítettek Észak- és Dél-Amerikában, Argentínában, Venezuelában, és aztán New Jersey-ben, ahova Tibor is eljutott 1964-ben, amikor a Cyanamid kémiai vállalat alkalmazta őt ott, mint a dél-amerikai projekt direktorját.
És onnan még igazán nem telepedett teljesen le, amit talán emlékeztek a múltkori előadásomban, mert még 64 után többször küldték külföldre. Mexikóba küldték, Guadalajara-ba, ahol egy gyógyszerész vállalatot állított fel, akkor elküldték megint Argentínába, onnan Brazíliába, több évre. Összességében minden esetre, de mindenhova, ahova küldték, ott mindenütt a cserkész mozgalomban aktív volt, szervezett, írt. És hosszú ideig az írásai főleg csak cserkész folyóiratokban jelentek meg a vezetők lapjában, meg a Magyar Cserkészben, és mindig olyasmivel foglalkozott, ami praktikus és direkt volt. A múltkori beszédemben is mondtam, hogy ő azt mondta, hogy nem a szavak, hanem a tettek a fontosak. Hát mind a kettő fontos igazán, és Tibor a szavaknak is nagy, hogy mondjam, művelője volt, sőt a magyar nyelvet valószínűleg kevesebb. Segítsünk be a magyar nyelvnek a mágusa volt. A mágusa volt. Ez így úgy volt. beszélte, hogy csodálatot keltett mindenkiben, írásaiban és élőben is. Szép hangja volt, de mély, bariton. Bár nem volt szónok. Nem volt szónok. Jól tudott előadni, és mindig a lényegre tört, és röviden, frappánsan elmondta a lényeget. Igen, sosem felejtem el, karácsony estéjén mindenki töltött káposztát főzött, akkor az interneten végigment mindenkinek a receptje, és a Tiboré volt az igazi erdély, amit én is itt kinn a konyhába készítettem. És a fekete babuleves, amit főzött, a brazil fekete és kis fekete babóból, az talán nem sikerült annyira jól. De a lelkesedés abban levesbe is ment. Én azt megvetettem, hogy egy tulajdonképpen egy vegyészmérnök volt. Igen. És ilyen háttérrel. Ilyen háttérrel, mert egy olyan író ember, aki mindenkinek a lelkét el tudta érni. Milyen típusú dolgokat tett, mert a tettekre akartam rátérni, és nem feltétlenül a szavait újraidézni, ez a két idézet azt hiszem elég volt. A cserkész újságokban, mind a vezetők lapjában, mind a Magyar Cserkészben ő írta a legszínesebb és a legkedvesebb, hogy mondjam, ilyen riportokat, táborokról, és visszamenőleg egész a riói táborig. A riói táborokról is rengeteget írt, de aztán, amikor átkerült a nyugati partra, például a Garfieldi cserkész csapatról, a Gábor Áron cserkész csapatról olyan összegzést írt, amit más újságban keveset talált az ember, hogy direkt be akart kapcsolódni mindjárt magába a cserkész csapatba. És ez az ilyen típusú írások, ezek nagy szolgálatot tettek az akkori magyarság számára, mert ezek tudták továbbadni és ismertetni ezeket a kis közösségeket, amelyek jó munkát végeztek. Bocsánat. Minden esetre ez volt egy dolog. Cikkei, de népművelő szinten ő mást is tett. Írt színdarabokat például fiatal magyarok számára. Olyan színdarabokat, amelyek a Magyar 48-al foglalkoztak például. Vagy olyan színdarabokat, amelyek a Rákosi korszak alatti Magyarországban a cserkész szervezkedéssel foglalkoztak. És ezekről a színdarabokról senki se tud. Lehet, hogy nem
Németh László is szinten írta ezeket, de nagyon fontos szerepet játszott, mert a fiatal generációnak átadta a magyar élményt ilyen színjátékokon keresztül. Ez volt egy. Írt például a cserkészek számára egy magyar irodalom történelmet, amit 1997-ben fejezett be, egy olyan 250 oldalas könyv. És ha beleolvas az ember, most is érzi, hogy mennyire a fiatalok lelki világából szemléli ezt a magyar irodalmat. Úgyhogy ők is élvezetesnek találják azt, amit ő velük meg akar osztani. Szóval ilyen típusú dolgokat írt, tehát színjátékokat írt, mondom, egy ilyen összegzést. Az igazán egy kézikönyv volt, és neki hosszú tervei voltak, így kézikönyvek gyártásában a magyar cserkészetben. Majdnem mindegyik magyar cserkészkönyvhöz valamiképpen ő hozzájárul, főleg a 60-as évek után, amikor már New Jersey-be átköltözött Brazíliából, akkor rengeteg olyan láthatatlan munkát végzett a háttérben, amiről az emberek nem is tudtak, de ami nagyon fontosan megalapozta azt az anyagot, amit a cserkésztáborokban aztán tanítottak. Tehát milyen közösség legyen, mi ad neki hitelt és mi ad neki jövőt magának a cserkész mozgalomnak. Elsősorban azt hangsúlyozta, hogy minőségi intézmény kell, hogy maradjon. És ezért is hangsúlyozta ő is, Bodnár Gábor is és az egész vezető gárda a cserkészetben, hogy fontos a magyar nyelv használata a cserkészetben. Mert ha nincs nyelvhasználat, akkor automatikusan kezdődik a felhígítása a mozgalomnak, és akkor a következő generáció már nem lesz. Úgyhogy ez sok embernek fáj, mert úgy gondolták, hogy a cserkészet az egy iskola is lehet. Mindig hangsúlyozta, hogy a cserkészet nem szabad iskolává váljon, hanem épp az a fantasztikus erő a cserkészetben, hogy élményt ad. Az, hogy kimennek táborozni az erdőbe, vagy hegyet mászni, az a típusú élmény, főleg annak a korosztálynak, azok, akik... Itt is van egy érdekes, ugyanez a tanulmány, amit idéztem, a Kossuth és a Rákóczi emigrációk felszívódásáról, ugyanebben egy ilyen hasonlatot tesz arról, hogy kell felkészüljünk arra, hogy a 10 évesek, 10 éven aluliak, 10 éven és 20 év közöttiek, és a 20 év fölöttiekkel hogy foglalkozunk. És a cserkész képzést ehhez a 3 korosztályhoz építette fel, mert úgy érezte, hogy hát azok, akik 20 éven felüliek voltak, amikor elhagyták Magyarországot, azoknak már egy olyan aktív magyarság képe volt, egy olyan kulturális kincse, amit tényleg tovább tudnak adni. De aki már 20 és 10 között volt, amikor kikerültek Rióba, az azt jelenti, hogy azoknak már egy kicsit több élményük volt épp a tínédzser korukban, ami a osztrák Alpokban és a menekülttáborokban gyűlt össze, és nem magyar területen. És akik 10 éven aluliak, azok pedig teljesen hiányolták mindazt. Tehát mindent, amit kapnak, azt már másodkézből kapják. És hogy ez a másodkézből továbbadása a kultúrának mennyire másodkézből való átadás, mennyire, hogy mondjam, lassan, de biztosan kopik. És ezt a kopást miképpen lehetne ellensúlyozni, lemorzsolódni. És ennél fogva ő volt az egyik fő szervezője Bodnár Gábor mellett, mert Gábornak nagy érdeme az, hogy ő
a szervezés részét és a struktúrát életben tartotta. De Tibornak a nagy érdeme, és ez egy olyan érdem, amit nem mindenki látott, az, hogy a tartalommal foglalkozott. Hogy mi az, amivel foglalkozni fognak a struktúrán belül. És ez a tartalom, a magyarságtudat, ez az, amit minden szinten így tovább vitt. De hogy egy minőségi intézmény kell legyen, és ez a minőségi intézmény ugyanakkor a játék és a jókedv keretén belül így kell megvalósítani. Tehát nem iskolás így kell játszani. Sokszor használta azt a szót, hogy nem szabad eliskolásítani a cserkészetet. Mert akkor automatikusan épp az a fogékony fiatal generáció elveszti a kedvét, és nem jár többet a cserkészetben. Sokat mondott, munkatervet dolgozott ki. Olyan munkaterveket, amelyek mi nem is ismerjük, a cserkészvezetők ismerik ezeket a munkaterveket, hogy miképpen kell továbbadni a magyarságot. Egy példát mondok csak nektek, mert ez annyira jellegzetes volt Tiborra, és pedig a tábortűz előkészítése. Írt egy ilyen kis kézikönyvet, hogy kell egy tábortűzet levezetni, és ebben a kis kézikönyvben azt is írja, hogy 7 kunsági tábortűz. Úgyhogy minden napra egy más tábortűz, de mind a kunságon történik. És az volt a terve, hogy ezt megcsinálja Székelyföldre, megcsinálja a Palócvidékre, megcsinálja az ország minden részén. Tehát úgy válogatta a népdalokat ki, hogy én csak ezt a 7 kunsági tábortűzvázlatot ismerem, de ebből is látszott, hogy mennyire átgondolta, hogy milyen programokat kell nyújtani a táborokban az ifjúság számára. Szóval ez is egy kézikönyv része lett volna. Neki rengeteg ambíciója volt, kár, hogy annyira kevés idő maradt számára, hogy be tudjuk fejezni mindezt. Még egy magyar érettség. Magyar érettségit azt a Cserkész Szövetség már 1955-ben elfogadta, intézőbizottságuk. Én mellesleg, itt ezt megosztom veletek, én nem voltam cserkész egy ideig, kiváltam a cserkészetből és lövész lettem. Azért, mert épp zavart engem az abban a korban, hogy ezek nem csinálnak semmit Magyarország felszabadításáért. És hogy kell egy, agresszívebb hozzáállás. És hát hétvégenként tényleg mentünk ki az erdőkbe, célba lőni, stb. És reméltük, hogy minket aztán majd valamilyen ejtőernyős alakulattal bevetnek. Szerencsére nem vetettek be, mert hívott maradtunk volna. De a lényeg az, hogy aztán egy nagy kanyart tettem. Nekünk egy nagyon jó vezetőnk volt, talán többen itt emlékeznek a Vasvári Zolibára. Ő volt a lövészek vezetője, de sajnos az, hogy mondjam, visszatekintve, meg is osztotta valamennyire a cserkész mozgalmat, mert akkor több ember kiszivárgott a cserkészetből, és átállt a lövész mozgalomba. Főleg azok, mondom, akik itt ilyen fiatal hozzáállással azt gondolták, hogy már elég a dumából, elég a kultúrából, mi lőni akarunk. És akkor az lett, hogy hát lőttünk is célból, máshol nem lőttünk. Minden esetre összegzem, mert tudom, hogy időhöz van mindezt kötve. Stratégiai terveket dolgozott ki a cserkészet számára, főleg a Robert Cserkész programban volt, hogy nagyon hatásos. A Robert Cserkész programban olyan tételeket állított föl, mondtam például az érettségét.
de ez nem csak a Rover cserkészekre vonatkozott, az egész cserkész mozgalomnak, hogy egy érettségi rendszert építenek föl magyar történelemből, irodalomból, néprajzból, és utána hozzáadták a földrajzot is. De ez egy olyan komoly érettségi rendszer volt, hogy aki őrsvezető vagy segédtiszt akart lenni, az át kellett menjen ezen az érettségén. És nem mindenhol alkalmazták ugyanolyan szigorral, mert olykor kompromisszumokat kellett kötni, hogy legyen utánpótlás. De Tibornak a terveiben mindig az volt, hogy honnan jön az utánpótlás, és hogy kell létrehozni egy olyan ifjúsági mozgalmat, amely biztosítani tudja azt, hogy a következő generáció is kapjon vezetőket. És szerintem a cserkészetet nagyon hasznos munkát végzett, olyan munkát, ami nem lett volna magyar emigrációban cserkészet, mondhatom, hogy mi sem lennék most itt. Mert a vezető réteget, amelyet a cserkészet kitalált, az bement aztán minden más magyar-amerikai intézménybe, és fontos szerepet játszott ott. És ebben nagy érdeme volt Tibornak. Majd ezt az írott verzióban részletesebben talán ki tudom mondani, de az érettségi, a roverképzés, a tábortüzeknek az elméletű előkészítése, mindenféle kézikönyv, és aki ismerte Tibort itt a tópartján, itt is olyan típusú dolgokat osztott meg velünk, amit a cserkészekkel is, a tojásfestéstől, a fafaragásig kezdve. Egy olyan sokoldalú egyén volt, hogy nehéz lesz helyettesíteni. Csak úgy tudjuk, hogy azok, akik tanultak tőle, azok az ő tudását továbbadják egyénileg. Egy idézetet adok ebből a konklúzióként a mondókámnak. Semmilyen munka nem vész kárba, amit nemzetünkért végzünk, csak legyen, aki ezt a munkát végezze és tovább folytathassa. Ezért ifjúságunk érdekében csak azt kérhetjük a magyar emigrációtól, most már azt mondani, szétszórtságtól, amit Néhai Szabó Dezső kért annak idején a magyar miniszterelnöktől. Öntudatot a magyarságnak, több öntudatot. Köszönöm szépen.